Tök chillesen kötögettem eddig a kötelet, amire fel akarom magam akasztani, de hát a GV úgy döntött, hogy még nem hajlandó elengedni az életből, ezt a 10-et se hajlandó, és igazából kidob combat patrolokat. Nézzük is meg őket kurva gyorsan. Zsúgy! Lesz egy Eldar combat patrolunk, az a kalózokhoz kapjuk meg őket, lesznek benne a röpködősek, az új vehicle, egy csapatnyi új kalóz, meg az új drop karakterünk, de jó! Na igen, és itt jön a kurva nagy lehúzás része. A Felgor Beastmaneket ugye nem tudták eladni, ezért bebaszták őket egy Combat Patrolba az új Corsair-ekkel. Melléjük bebasztak egy Rinót, mert hát Rinóra mindenkinek szüksége van, beraktak egy karaktert, és innentől kezdve megvan oldva a dolog. GV Things. Kroot, végre van egy Kroot, egy Hunting Pack van benne, ha jól látom. Krutox Riders, egy sima Krutox, meg egy Lone Spear. Kroot egy tékosunknak, jó. Aki krútozik. Aki nem, annak kurul mindegy. Night Lords igazából belebasztak 15 darab Legionnaires egyedik hitekkel, meg egy Lordot, ami kijött a Kill Teambe, meg hát természetesen egy Rhino-t, mi mást. Az egyedik hitek természetesen kurva jól néznek ki, de ezen kívül úgy érdekel ez minket annyira? Jó, ha ezt rangsorolni kezdem, ezt a 4 darab vackot, ezzel átraktam az első helyre. Felújított modellek, új dögök, új datasít, kell. Minden új benne. Ez igazából egy már lehúzás, viszont legalább egyedik hitek vannak bennük, ami a Red Corsair-eket illeti. A Rhino, oké, Rhino. Beastmans, oké, lesz Beastmaned, de amúgy meg rohadtul nem akartad, hogy legyen, de rád erőltetik. A Krutok jó, hogyha krútozol. Ha nem, és ezeket nem vetted meg ideje korán, akkor most be tudod pótolni egy Combat Patrol formájában. Ez meg igazából egy Night Lords tematikájú Chaos Space Marine Combat Patrol. Semmi más. Tudom, hogy ez az, de így nézek rád, GV, hogy mi a fasz. Nem értem. Rhino, ok. Van benne 10 darab Legionnaires egyedik hittel. Köszönjük. Meg van benne még 5. Köszönjük. Meg van benne egy Lord. Hát, ez igazán remek. Vagy mit vár tőlünk a gél, hogy állva fogok most tapsolni? Nem. Hát a függetlenül nem rosszak. De nem segítettek azon, hogy én föl ne kössem magam, szóval inkább megyek tovább csomózni. Addig meg nektek jó szórakozást.